Johann Wolfgang von Goethe, a tündérkirály. Kivágtat éjjel s viharon át. Egy férfi lován viszi kisfiát. Úgy védi, takarja, ne vágja a szél. Átfogja a karját, ne érje veszély. Fiam, miért bújsz így hozzám? Mi bánt? Nem látod, apám? A tündérkirályt. Fején korona, palástja leng. Fiam, ott csak egy kötfolt dereng. Szép gyermekem, gyere, indulj velem. Sok tarka virág nyílik a rétemen. Tudok csudaszép játékokat ám, s ad rád aranyos ruhákat, anyám. Nem hallod, apám, a halk szavakat? A tündérkirály hív, suttog, csalogat. Fiacskám, csendbe maradj, ne félj, a száraz lomb köz zizzen a szél. Szép gyermekem, jöjj velem, azt akarom. Meglátd, lányaim várnak nagyon, táncolnak is ők, a holtha idesüt, s majd álomba ringad gyönge kezük. Hát nem látod, ott, nem látod, apám, a tündérlányok várnak már rám. Fiam, fiam, én jól látom, amottan nedves fűzfák törzse ragyog. Úgy tetszel nékem, te drága gyerek. Mondd, jössz-e velem, vagy elvigyelek? Édesapám, ne, ne hagyj, megállj, megragad, elvisz a tündérkirály. Megborzad a férfi, hajszolja a lovát. Felnyög a gyermek, s ő nyargal tovább. Megérkezik, teste, lelke sajog. Ölében a kisfiú már halott.